Hát, szevasztok! Ugye még nem volt fönn a csatornán videó Rometről, viszont most van. Ez eddig, hát full gyári volt, most is gyári, csak kapott egy gyors gázkart Temuról. Meg egy KRM kiput. Az ilyen állítható. Ja, állítható KRM kipu. Viszont most megcsináljuk a fékeket, és kitisztítjuk a... Kitisztítjuk a karbit, és elmegyünk vele egy körre, hogyha jó lesz a karbi. Mert ugye ömlik a benzin a karbiból. Valószínűleg az úszó akadt ott, mert olyan retek volt abban a karburátorban, mint az állat. Halljátok, ezt alig lehet megfúzni. Te használtad, basszolom. Azt tudom. Lábadna. Halljátok, ezt alig lehet megfúzni. Ja, krova? Ez milyen gázkar? Mert rosszul van te. Na. Szóval megcsináltuk a fékeket, akkor jön majd a bejelentés. Rárakjuk a karbit, indítunk egyet, megnézzük, hogy megy. Kuplungon kéne állítani, de nem tudok. Ja, Balú Rides-ot is kövessétek YouTube-on. Neki is van egy csatornája, és ja. Na, fölkerült a karbi, ki lett tisztítva. Került rá markolat, működik a gázkar. Nincs is övedve? Nincs. És fékek nem lesznek. Leszettük a tankot, azt most megoldjuk a tankot rá valahogyan. Valami másik Használtuk a fajtát. Ja. És akkor elindítjuk. Na szóval, fenn van a karbi, kapott egy pici tankot így eddig. És most meg lesz majd az első indítás. Elváljuk azt a kis szart. Azt ja. Na szóval, első indítás ugye. Kíváncsi vagyok. Na? És nem folyik. Akkor ezek szerint jó, most jó. Menjek vele! Menjél, de szar a kuplung. Hadd álljon le. Várjál, állj meg. Lábtartó. Jó, ez egy kicsit hosszabb videó lesz. Ja. Jaj! Hülye! Mi a szó? Hülye! Halljak meg, jót megy. Eddig nem így ment. Szerintem. És egyesbe amúgy lehet menni. Persze, hogy lehet. De nem úgy, hogy amik nem baj, ha nem váltasz. Betolja le? Csongi, videózzá. Lehet túl sokat kapok, nem tudom, várjál. Jó van, hozz vissza. Álljál. Ó, bazd meg. Gyűrű. Nem, levegőt út a cső szerintem. Mindjárt kiderít. Gáz? Nem videó, hadd videózzam. Belítom. Most futás fel. Na, szóval. Úgy néz ki, működik. Már csak a tankot kell megcsinálni, meg majd egyszer a kuplungon állítani, de működik. Szóval, ja. Persze, meg kell csinálni a tankot, és el tudunk menni ketten. Na mindegy, ennyi lett volna ez a videó.
Ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel belülre, ott lesz a leírásban a YouTube címe. A zsomborra is iratkozzatok fel. Na, szevasztok!